Sziasztok, én Bálint vagyok, és a Klasszik Kaszni legújabb részét látjátok. Mai alanyunk egy 1991-es Nissan Figaro, amit a kortárs Micra alapjaira építettek. A Figaro a Nissan egy designer autója, amit kizárólag az 1991-es modellévben gyártott. Műszakilag szinte egyezik a vele egy időben szerelt Nissan Micrára, ám annál egy kicsit stílusosabb, fiatalosabb, főképp retro stílusú autónak szánták. Eredetileg 8000 példány gyártását tervezték, viszont ez 12 000-rel többre, 20 000-re sikeredett. Mivel egy designer autóról beszélünk, ezért motorválasztéka és felszereltségének opciói elég szűkösek voltak. Motorterén egy lehetőség létezett, ami egy sor 4-es turbós erőforrás volt, ami 76 lóerő leadását tette lehetővé. Minden modell egy 3-sebességes automataváltót, légkondit, CD lejátszót és kabriótetőt kapott. Az autón több helyen megfigyelhetőek a kagyló motívumok, amik kifejezetten ennek az autónak a díszítő elemei. Ezeket a motorházon, a kapcsolókon és pár apróbb helyen is megfigyelhetjük. A Figarókat 4 féle színkombinációban lehetett rendelni, melyek közül a legnépszerűbb az ezen a modellen is megfigyelhető Emerald Green változat volt. A további színek közé tartozott például a Pale Aqua, ami a nyarat, a Topaz Mist, ami az őszt, és a Lapis Grey, ami a telet jelképezte. ...2017 telén a férjem talált egy hirdetést az interneten, és megmutatta ezt a hirdetést. Abban a hirdetésben egy Nissan Figaro volt, és akkor némi hezitálás után felhívtuk a hirdetőt, és el is mentünk megnézni ezt az autót. Az az autó egy ugyanilyen színű Figaro volt, de nem ez az autó, és azt ott akkor nem vettük meg, de nagyon-nagyon megtetszett az autó mindkettőnknek. És akkor kicsit csalódottak voltunk, mert az autó állapotához képest jóval drágább volt, vagy sokkal többért adták, ezért úgy döntöttünk, hogy megpróbálunk keresni egy másik autót. Ugye akkor még nem nagyon tudtuk, hogy van-e Magyarországon még ilyen autó. Tehát megpróbáltunk szerezni egy másik autót, körülnéztünk, hogy van-e itthon egyáltalán, és egy nagyon rövid idő után kiderült, hogy a férjem veterános körökben mozog, és az egyik ismerősének a garázsában sok más autó mellett egy Figaro is áll, amit 10 évvel ezelőtt Írországból hozatott, és nem nagyon csinált vele semmit. Akkor elmentünk oda, és megnéztük ezt az autót, ami tényleg nagyon rossz állapotban volt, de az ára is ennek megfelelő volt, és nagyjából márciusban meg is tudtunk egyezni, és ezt követően jövő év májusában lett kész az autó. Nagyon sok tennivaló volt azzal az autóval, tehát a lakatolástól kezdve, a színezésen át, a bőrözésen, tehát nagyon-nagyon sok munka volt vele, és nagyon sok pillanatban kellett döntést hozni, hogy mi legyen, milyen színű legyen, meddig tudunk elmenni, hogy az anyagi keretekbe is beleférjünk. Amikor én eldöntöttem, hogy ezt az autót megvesszük, és ezt én fogom használni, akkor én még egyáltalán nem ültem jobbkormányos autóban sofőrként, tehát nem tudtam, hogy ez milyen érzés lesz. És amikor elkészült, akkor külön elmentünk gyakorolni, hogy egy kicsit rá tudjak erre készülni. Mivel ez egy automataváltós autó, így a jobb kormány igazából problémát nem okozott, nagyon hamar rá lehet érezni ennek az autónak az ízére, tehát hogy ez kényelmes, kellemes, ez tényleg egy jó vezetni. Rendszeresen járunk különböző rendezvényekre, ahol veterány vagy youngtimer autók találkoznak, és az autóval nyertünk már egy szépségversenyt, tehát lettünk már első helyen, szerepeltünk vele az első helyen, illetve rendszeresen veszünk részt különböző túraversenyeken, és az első évben, amikor én elmentem a Figaróval, és én voltam a sofőr, a férjem pedig a navigátor, akkor 4. helyet szereztünk, tehát nagyon sok élmény kapcsolódik hozzá.
Nagyon nehéz lenne megmondani, hogy ez most egy hobbiautó, vagy egy mindennapi munkába járós autó, mert igazából mindkettő, tehát hogy gyakran előveszem munkába is, amikor munkába megyek, és természetesen a hétvégén is nagyon sokat használjuk. Az biztos, hogy azért ezt tavasztól őszig, késő őszig, a jó időben használjuk, télen nyilvánvalóan nem vesszük elő. Szerintem egyértelmű, hogy miért szerettem bele, mert ez egy nagyon cuki autó, ezt mindenki megnézi. Tehát nem csak a férfiak, hanem a nők is, a gyerekek is utána fordulnak. Tehát amikor az ember egy ilyen autóba beleül, akkor azt megszokja, meg szinte várom is, meg szeretem is, hogy az emberek integetnek ismeretlenül, mutogatják, hogy milyen szuper. A piros lámpánál megkérdezik, hogy ez milyen autó, megkérdezik, hogy fotózkodhatnak-e vele, szóval, hogy így rögtön oda jönnek, kérdeznek, és szerintem ez egy jó dolog, tehát nem kérdés, hogy ezt az ember így szereti. Szeretem azt, hogy lehajtható a teteje, tehát ez megint egy más feeling, hogyha egy ilyen kabrióként lehet használni. A gyerekem is nagyon szereti, Áron is szívesen utazik benne, alig várja már, hogy menjünk. Ha valami rosszat kellene kiemelni, vagy olyat, amit én kevésbé szeretek, az az, hogy elég nagy helyen tud megfordulni. Tehát bár pici autó cukinak tűnik, de mégis sokkal nagyobb helyre van szüksége, mint ahogy az ember első ránézésre gondolná. Verdák mesefilmben, amit szerintem mindenki ismer, van egy Figaro szereplő, nyilván ha az ember legközelebb nézi, akkor már kicsit ezzel a szemmel is nézi, hogy Denise Beamet megtalálja-e benne. Tehát, hogy ezek így jó dolgok, a szemünkre áll arra, hogy keressük az utcán. Talán még amit kiemelnék az az, hogy Magyarországon körülbelül 12-15 autó van, és van egy kisebb közösségünk, ahol így összetartunk és segítjük egymást például az alkatrészek vásárlásakor, vagy hogy ki hogyan oldotta meg, egy kicsit adunk egymásnak támogatást, illetve ezeken a versenyeken, rendezvényeken rendszeresen találkozunk, és azért az mindig jól néz ki, amikor nem csak egy Figaro van, hanem mondjuk 3 különböző színű fel tud egymás mellé állni. Akkora nagy sikere volt, hogy a 8000 példány után a 12 000 példányt még legyártottak, és ezt a 12 000 ezt kisorsolták, tehát hogy olyan sokan voltak rá, hogy nem akarták, tehát nem tudták másképpen eldönteni, tehát és ott 20 000-nél meg is álltak, és nem csináltak belőle többet. Ez szerintem fantasztikus. Több mint egy éven keresztül zajlott hát nem nevezném restaurálásnak, de hogy így a felújítása vagy az átalakítása, és azt kell, hogy mondjam, hogy még mindig van azért vele tennivaló, tehát a napi használatban veszünk észre dolgokat. Ezek apróságok, amiket amikor használjuk, akkor veszük észre, hogy kicsit jobban zörög az ablak, mint kellene, és aztán kiderül, hogy azért, mert 2 csavar nem jól volt meghúzva, és akkor ez most már megoldódott. Szóval az, hogy mennyit kell szerelni, vagy mennyit kell vele foglalkozni, azt még egyelőre nem tudom megmondani, mert nem vagyunk olyan régen Figaro tulajdonosok, hogy azt tudjam mondani, hogy ezt csak évente egyszer át kell ellenőrizni, de azt gondolom, hogy nagyon sok munka volt vele az elején, de megérte. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, kövessetek minket következő videóinkban is!